Igen. Ha szavaztok, srác, hogy vagytok? Mi most fogunk játszani István és Márkó, ahol most csak Márkó lépett be egyelőre. Sziasztok. És István is be fog lépni. Hol vagyunk, sziasztok? Házba. Sziasztok. Ja, beraktam izét. A chestbe. Hagyjad meg, kiveszem én. De hol van a chest? Itt. Az egész szemordban. Hagyd, Geri! Bocsi. Na, ezt visszakapod meg. Esküszöm, nem akartam. Együttést kész. Bocsánat akar. Mit szeretet akartad? Pókokot nem láttunk, de mindegy. Én kivel maradtam. Benne van már. Oh no. Vágok, kilépsz. Nem. Gyere már, no! Ki vagyok lépve? Nem igaz, lépjél ki már. Nézd. Lépjél ki, ja, most mutasd. Na, aludjál. Aludtam. Miskabá. Most aluszok. Kész? Most aluszok, ember. Nem akar lefeküdni. Most. Ne gyertek be. Valakinek Jöhettek. van úgy, hogy... Jöhettek. Valakinek van úgy, hogy nem megy hangja a telefonnak. Hogy? Nem tudom, én is akarnak ilyen izét csinálni, videót, és nem tudok. Jön a zombi! Hol? Hátadba. Felment a hat. Meghalt. Miska, ott van egy tehén. Kapsz meg. Diktor, hogy gyákanyát tud csinálni. Igen, agresszív. Az Iron-ot, ha kiveszi valamelyik. Márkó, így kopik! Gyere, Miska, adj egy kardot! Tudás! Jöttek helytembe. Ember, jöttek helyt. Miska, elvesz két áron. Üljetek helyt! Két áron veszek. Hol? Megoltít. Helytűtök? Hol vagy? Nem érdekel, de Márkót nem. Ülj helyt! Így se dolga. Minden, de hogy nem. Nem így volt. Na, ha esküszöm a valami, megöli egymást. Jó. Visszakapja neki Hagyom, hogy lehet véletlenvé. igen, azt mondta, gyere harcolj. Na gyere, akkor most már. Nem üljetek helyt. Most akartam, itt verekedtek. Mindjárt visszaadom, és aztán békül. Jó. Mindjárt el is telt az ide a videónak. Márko, te hol vagy? Békesz vagy nem lesz béke? Béke lesz, csak jön elő. De megölöd? Gyere elé, Márko, ha téged megölöm én is őt. Le van googolva. 100%. Úgyis utánad megvan. Szerintem nagy zébe az Iron, és ezek verekednek.
vagy, hogy még nem volt. Miska, de jó nagyot. Nincs És akkor dolgoznak. az lőcs. Az pedig ott van. A 100%. Aztán mindjárt meghalok, mert nincsen. Gyere elé. Úgyis minden helyen vagyok. Úgyis fog látni. Megvan már. Na is csinálok kéne rendet. Meg kell csinálni, nem kimenjen. Gyere, nem. Tess már. Ja, megöttél volna. Kaptál volna. Mert ott van a dolog. Ezt te tudod? Mi? Te tudod, te csak Gondolom. hol? Megnézem most. Hát de nem tudom, hogy még. Tessék! Ja, már van. Majd jövök én. Sziasztok! Hol Képapája. voltál? Szevasz. TP már. Hol voltál? Bányába. Mondtam. És akkor miért nem mentél a gövet? Nem bányába, hanem ástam egy és lementem. Én is tudtam, hogy ez Jött volna, ő ott maradt volna. Haha, igaz? Nem. És ha én meg... Ha én volna mellett. És miért? És rakjuk fel. Hol a bánya? Négy. Honnan? Én jöttem. De nem. Milyen kötőte? Lefelé ment így néz, úgy, hogy mutattam. Most mi ásod ezeket így ki? Egy VP. Köszönöm. Rafael, ne húzd el a csíkot. Ide most nem vissza, vagy ajtót rakjuk. Jó, meg. De egy fát elvettél, hogy több. Én bütös. Több ide azt az egy fát már, Milyen fát? amit elvettél. 15 Iron. Mi? Kettőt elvettél? Nem. Miért?
Két Hogy te is labáljál. Ne fog. Nincs. Megkőbő? Igen. Az Iron hűtő. Egyet elvettük. Adok egyet. Még egyet. Rág lámba az ironomot. Azt mondtad, azt egyet. Most rakjam le, vagy mi? Igen. Mit csinálják a vacsákában? Nem egy. Torcát? Honnan? Mama. Mit mindig? Kiütte bodogtalan. Hát én fent vagyok az égetőknél. Itt a levegő. Húsd ki az anyé! Húzd le, mert meghalok. Mit csinál? Húzd le, Multiplayerezünk! húzd le, meg. Gyere fel. Gyere fel, mert van ételem. Van fél életem. Gyere már életem! Életet hiába lehet. Gyere felfelé már! Jövök. Te El a cuccéthoz. megint itt. És véletlen. Megkaptad a cuccokot. Azt a testvér nem üdösen nem fent. Nem ütlek. Az epizódnak folyt a szériát. Na, sziasztok! Sziasztok!